Sziasztok! Szóval itt üzemel a gépezet. Szépen villog, ahogy adja a jelet, meg ilyesmi. Most egy kis rövid bemutatón akkor megmutatom, hogy hogy is működik jelenleg az alkalmazás, ami eddig elkészült, és hogyan dolgozza fel a jeleket, hogyan látjuk ezeket a jeleket, és egyáltalán hogyan működnek itt a dolgok. Most látszik, hogy van nekünk egy hőmérséklet szenzorunk bedugva, a pH és az ORP szenzor, illetve van egy DO és egy EC szenzorunk is. Ez mind benne van ebbe a kis vízbe, ezt a csapból öntöttem, úgyhogy elég sok buborékot kapott. A hőmérséklete pedig most már egy ideje itt van ez a víz, úgyhogy elvileg azért ez ilyen 20-21-2 fokot el kellett érnie. Egyébként itt a levegőnek a hőmérséklete az 23 fok jelenleg a szobába. Majd mindjárt megmutatom ennek miért van jelentősége. És akkor itt van a számítógépen, pedig ahogy látszik, akkor IP cím alapján elérjük a Raspberry Pi futó alkalmazást. Jó, és akkor mutatom, hogy itt mit látni. Szóval gyakorlatilag ez úgy néz ki, hogy egymás alatt szépen fel vannak sorolva a különböző szenzortípusok, amiket magától azonosít a rendszer, tehát sehol az adatbázisban nem kell hozzáadni, hogy milyen szenzoraink vannak, hány darab modulunk van, semmit nem kell csinálni, hanem szépen a CAN-buszon haladó üzenetek és az azoknak a címzése alapján azonosítjuk a szenzoroknak a fajtáit. Jelenleg ugye minden szenzorból csak egy darabunk van, de a rendszer természetesen úgy készült el, hogyha itt most lenne nekem több pH szenzorom is, akkor kirajzolgatnám az összes pH szenzort, és akkor felkerülne ide a vonalra a pH szenzor értékei. Most azért frissítek rajta egyet. Ez az utolsó fél órának a méréseit mutatja, tehát látszik, hogy a pH eléggé állandó volt, az oldott oxigén, azt az elmúlt pár percben meglögyköltem kicsit a vizet a szenzor körül, hogy változzon az értéke, az ORP-nek viszonylag állandó az értéke, akkor van nekünk ez az elektromos konduktivitás érzékelőnk, ebből nagy változást nem sikerült kicsikarnom, és nincs is hozzá semmilyen milyen kalibrációs folyadék, úgyhogy itt a dobozba, úgyhogy azt majd be kellene szerezni. A víz hőmérsékletére elég állandó 20,89 fokot látunk. A fényintenzitás, azt az utóbbi pár percben letakartam egy papírral, hogy látszódjon, hogy ez változik. Ezt visszaellenőriztem, ezt a mennyiségeket, és körülbelül ez jónak mondható, amennyire így meg tudom állapítani. Már mértem ezt rendes nappali fénybe, és akkor sokkal nagyobb, akár több ezres értékeket is lehet szépen mérni. A páratartalom is, amikor itt rátettem a papírt, akkor meglehelgettem, meg ilyesmit, tehát a páratartalomban is volt egy kis ingadozás. Ahogy látjátok itt az összes szenzornál ki van írva, hogy mi a címe és mi a szokete. Ugye ennek azért van jelentősége, mert tehát jelenleg ez a szimpla SSM modul, amiben benne vannak ezek a szenzorok, az jelenleg a nullás címmel rendelkezik a rendszerbe, és ezen belül a pH szenzor az a nullás szoketen van, a DO szenzor a 2-esen, az ORP az 1-esen, a konduktivitás a 3-ason. Az SSM 2-es modulból is jelenleg, ami nekem össze van rakva, annak nullás a címe, azon pedig a nullás egy darab bekötött hőmérsékletérzékelő van. Ugye ezekkel a jumperekkel, ezeknek a moduloknak lehetne egyébként eltérő címet adni, de jelenleg nincs rajta jumper, tehát ez a nullás. Úgyhogy a rendszer elvileg, sőt nem is elvileg, hanem tesztelve is, ez kezeli, hogyha máson van a jumper, máshogy hívják, tehát más címe van magának az SSM vagy SSM 2-es egységnek. Ez a Humlight-nak hívott kis szenzor, ami ugye egymagában 4 érzékelőt vagy 3-at tartalmaz, ez a címében megkapja az SSM 2-es modul, amire rá van kötve annak a címét, és azon belül pedig egy saját jumpere van, és az ez a number érték, hogy hányadik ezen. Jó, hirtelen nem is tudom, mit kell még tudni a rendszerről. Az a lényeg, hogy ezt számoljuk. Ja igen, a kalibrálás. A kalibrálás az nincsen kivezetve jelenleg
a grafikus felületre, de minden szenzor a saját kis kalibrálása alapján tudja az értékét kiszámolni. Ugye jelenleg például a pH az elég jól néz ki. Ezt pár órával ezelőtt, amikor ezt ebbe a sima csapvízbe beletettem az érzékelőt, akkor még közel járt a 7-es pH-hoz, azóta kicsit csökkent a pH értéke. Az oldott oxigén szint viszont jelenleg biztos, hogy túl magas értéket mutat. Ehhez csak nullás kalibrációs folyadékom van, tehát ez a 0 mg per literes, de kellene egy másik is, mert egy darab kalibrációs folyadékkal, tehát egy nullással nem tudom az egészet pontosan bekalibrálni. Úgyhogy most hasraütésszerűen van egy kalibrációs érték beállítva neki, és az alapján számol. Tehát tud számolni a kalibrációs értékkel, csak nincsen olyan folyadékom, amivel pontosan tudnám kalibrálni. Az ORP-hez van egyébként folyadékom, meg a pH-hoz is van, és az ORP-hez is, meg a pH-hoz is 2 kalibráló folyadék kell. Abba kell beleáztatni külön-külön, és akkor meg kell várni, míg beáll arra az értékre, és akkor utána el kell menteni az adatbázisban ezt az értéket, és ehhez fogja viszonyítani, és ezzel fog számolni. Jó, így röviden ennyi, nagyjából működik az egész rendszer. Nem sok hibát találtam. Annyit tudni kell, hogy ezek az értékek, hogy a jelenlegi értéket azt mindig úgy csináljuk, hogy 1 perces átlagokat veszünk a beérkező nyers adatokból. Ez azért kellett, mert előfordul, hogy egy-egy érzékelőnek az adata a CAN-buszon valamilyen értelmetlen érték jön, vagy nullás érték jön, és tulajdonképpen ez úgy van kiátlagolva, hogy 1 percen belül egy érzékelőből körülbelül 50 adat érkezik. Ez az 50 adatnak a felső 5%-át és az alsó 5%-át eldobjuk, tehát 2-3-at a legnagyobb értékből, meg 2-3-at a legkisebb értékből, és a fennmaradó értékeket pedig átlagoljuk, és ezt mentjük el aztán egy külön táblába, és ez az az érték majd, amit a központi szerverre szinkronizálunk be, stb. És ez az, amit egyébként itt a grafikonon mutatunk. Jó, tehát nagyjából így néz ki. Bármilyen kérdésetek van, arról még csinálok külön videót, vagy meg tudom mutatni, vagy akár elküldöm az egész szoftvert, és akkor, hogyha nektek is lesz ilyen hardveretek, akkor föl lehet rá telepíteni.